AI újdonságok, AI hírek, mindenféle érdekesség az elmúlt napokból. Nagyon sok dolog volt. Egyszer elkövettem azt a hibát, hogy csináltam egy ilyen borzalmas, hosszú, rengeteg hírből álló dolgot, és emiatt utána abba hagytam ezt a formátumot. De úgy érzem, hogy azért nem árt, hogyha beszélünk arról, hogy mi történt az elmúlt napokban, milyen érdekességek történtek, úgyhogy nézzük is meg ezt a dolgot. Tehát az első dolog, megjelent 2025. októberében ChatGPT Atlas nevű böngészője, megjelent Macintosra, majd aztán utána a ChatGPT a napokban azt mondta, hogy most már ezt nyugdíjazza, és vége. A ChatGPT úgy tűnik, hogy elkezdte ezt az egész irányvonalát egy kicsit megtisztítani, volt annó egy Sora nevű videókészítője, azt is nyugdíjazta, bár megélt egy második verziót, ami Magyarországra hivatalosan ugye soha nem jutott el, itt az Európai Unión belülre sem jutott el tulajdonképpen, de ezzel együtt elindult a ChatGPT alkalmazásnak egy teljes újraalakítása, és ezzel együtt megjelent az 5.6-os ChatGPT modell, ugye itt ezek a különböző modellek, amik érkeznek, ki tudja ezeket már követni, de egy nagyon fura helyzet alakult ki itt a ChatGPT világában, mert hogy tudunk választani, ugye itt különböző modellek közül, meg a modelleknek, ugye most az 5.6-os Soul verziót használom éppen, és aztán ezek közül tudok választani, hogy medium vagy high legyen, tudok választani itt a sebesség, tehát egy kicsit bonyolultabb lett ez az egész dolog. Korábban lehetett választani a rengeteg modellverzió között, 4, 4.1, 4.5, nem tudom, és a többi. Most eljutottunk oda ugye az 5-össel, hogy tulajdonképpen csak egy instant, meg egy thinking, vagy egy gondolkodó modell volt, és aztán most pedig újra visszakanyarodtunk. De ennél sokkal izgalmasabb, amit csinált a ChatGPT, ez pedig az, hogy van egy úgynevezett ilyen work módja, egy ilyen dolgozó módja, ami azt jelenti, hogy már a webes alkalmazást is tulajdonképpen el tudom küldeni, hogy csináljon meg egy feladatot, majd térjen vissza hozzám az eredménnyel, úgyhogy ez a fajta működés, ez most már itt megjelent a ChatGPT-ben is, majd ezt is ki lehet próbálni, lehet tesztelni, ugye itt fájlokat tudok hozni, különböző plugineket tudok behúzni, tudok használni Photoshoptól kezdve mindenféle egyéb dolog, Canvát, mint ahogy itt látható, és hát itt megint csak ugye meg tudom adni, ugye itt van ez a mennyire legyen hatékony, gyors legyen, vagy inkább sokat okoskodjon, gondolkodjon, hogy ezeket tudom itt mozgatni, meg állítgatni ezzel a csúszkával. Ha nagyon elhúzom jobbra, akkor villámgyorsan bele fogok ütközni, hogy köszönjük szépen, de elfogytak a kreditjeink. A ChatGPT mobil alkalmazásába bekerült egy fordító funkció, és most ezt ki fogjuk itt próbálni. Hello, can you act as a translator between Hungarian and English? Got it. Starting real-time Hungarian-English interpretation now. Okay, it's for my audience on YouTube. Can you let them... Rendben, ez a YouTube közönségemnek szól. Meg tudnád nekik engedni? Yeah, I'm very happy that you are Igen, here. én nagyon örülök, hogy itt vagy. Nagyon örülök, hogy itt vannak azok is, akik esetleg angolul I'm nézik very ezt. glad that those who might be watching this in English are here as well. Elképesztő. Tehát, hogy ez a fajta élő fordítás, hogy ezt a Google Translate is egy kicsit darabosan tudta, de szinte valós időben működik, a fordítás is egészen jó. És akkor térjünk rá a Claude-ra. A Claude-nak megjelent a Fable 5 modellje, amit aztán nagyon gyorsan betiltottak, mert hogy állítólag annyira szuper, hogy Amerikán kívül senki se használhatta. Aztán utána újra engedélyezték, aztán utána azt mondták, hogy az előfizetéses csomagokban nem lehet benne, de kreditért lehet használni. Szóval egy ilyen nagyon érdekes folyamaton mentünk végig. Most a Fable 5 elérhető, de egyébként a Claude-ba most már belekerült az Opusnak, a Fable 5 előtti legmodernebb verziónak is az 5-ös változata, a napokban egy napja, 2 napja jelent meg,
és sok olyan benchmark teszt van, ami szerint legalább olyan jó, hanem jobb, mint a Fable 5, úgyhogy nem sok értelme van azért külön fizetnünk. A Claude, az Anthropic bejelentette a Claude for Teachers-t, és ilyenkor mindenki nagyon szívesen lenne amerikai tanár, mert az amerikai tanárok ingyenesen kapják meg a Claude hozzáférést egy éven át. Claude for Teachers providing verified K-12 educators US free access to premium Claude capabilities. Úgyhogy tulajdonképpen mindent megkapnak az amerikai tanárok egy éven át, ez egy marha jó dolog, de ezzel együtt ugye azért mi nem amerikai tanárok is egy kicsit tudunk ebből a dologból profitálni, ez pedig ez az AI Literacy, vagy AI Fluency for PK-12 educators. Itt van egy tök jó oktatási anyag, amit online el lehet végezni, úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, hogyha valaki nem érzi magát amerikai tanárnak és jogosultnak, akkor ez egy picit azért mi is kaphatunk ebből a dologból. Én csak a végére néhány ilyen kis nyalánkságot dobnék be, érdekességeket a nagyvilágból. Már volt róla szó korábban, ugye a kínai ByteDance-nek a Seedance videógenerálója egyre nagyobb népszerűségnek örvend Hollywoodban, egyre több helyen használják. Korábban ugye mutattam, korábban volt egy videó, amikor Snoop Dogg használta ezt az egyik videóklipjéhez, de nem állt meg itt ez a folyamat, úgyhogy ez megy tovább. Az OpenAI elkészítette az első kézzelfogható fizikai eszközét, aminek én nem sok értelmét látom, cserébe ki lehet fizetni érte viszonylag sok pénzt, egy programozható ilyen kis billentyűzet ízét, amiben itt ezeket a gombokat be lehet programozni, hát egészségére váljék mindenkinek, főleg $230 egészségükre. Na, egy kis OpenAI még, az Apple és az OpenAI egy kicsit összevesztek, ugye az OpenAI, a ChatGPT állt egy darabig a Siri mögött, de aztán utána itt állítólag egyik lopott a másiktól oda-vissza, úgyhogy majd meglátjuk, hogy itt mi lesz. Az Apple most beperelte az OpenAI-t, úgyhogy ezért néz ilyetten ezen a képen Sam Altman, és itt pedig még Tim Cook látható, ahogy nézem ezen a képen. No, mi van még? Hát egy kicsit Kína-Amerika ellentétet is dobjunk bele ebbe a dologban. Az Alibaba, aki egyébként ugye a Qwen modellt is például készíti, megtiltotta a Claude Code használatát a munkavállalóinak, úgyhogy ilyen érdekességek is vannak. Ez fért most bele ebbe a mai hírcsokorba, de majd a jövőben rendszertelenül, de lesznek még ilyenek. Köszönöm, hogy megnézted. Hello!